Igen, én nem tudom, oké. Gyere Peti, fogd meg a mancsó, oké? Gyere. Jó, lányok, álljátok körbe a Peti, Urfit, légy szíves. Így, nézd, így. Hát, nem vagy körbe még. Így, jó, oké. Fél, az a lényeg, Peti, hogy meg kell találnod majd a te kis feleségedet, és az alapján, hogy csak tapogathatod, egy testrészét foghatod meg, és úgy kell majd választanod, Peti, hogy akit te választasz, azt meg kell csókolnod, de remélem lesz. Jó, figyelj Peti, pörögj egyet. Gyere, pörgünk, gyorsabban pörgünk. Gyere, Peti. Jó, akkor én megmutatom, hogy merre kell először menned, és segítek egy kicsit, jó? És bármelyik testrészét megfoghatod. Segítek egy kicsit, jó? Na, ez ő, Peti? Ez ő? Biztos, hogy nem? Ez egy határozott nemnek hallatszik. Jó, akkor formunk megint egyet. Jó, most én is segítek neked egyet, jó? Gyere! De úgy néz, hogy megfordult az ember. Nem. Jó, hát akkor forog meg még egyet, de most sokat, jó? Kicsit többet. Forog, így csak. Nem tudom, téged gyerek. Jó, most akkor menj körbe, és úgy csinálj, hogy egy testrészét foghatod meg csak. Jó? Most te választod ki az irányt. Meg is szagolhatod, Peti. Alakul. Azért ez nem akkor a büszkeség, mert hogy két férfit talált meg először. Jó, csókolj meg a feleséget, ha már kiválasztottál, gratulálunk nekik. Peti tudja, hogy ő a felesége. Nem volt átlátszó. Jó, akkor zenész uram, most már ne üljetek le, ha így felálltatok, mert a következő játékhoz mindenki kelleni fog. Zenész uramat is szeretném megkérni, a villanyokat lehagyjuk. A játék címe, majd megtudjátok, a végén fogom lelőni a poént. Megkérek minden házasod, aki már házas, aki már nem házas, hogy mindenki kezdjen el táncolni, a zenész uram játszik valamit, mindenki táncol. Úgy, ahogy akar, csak táncoljon. A párjával, tehát aki párjával jött, az táncoljon a párjával, jó? Te nem. Zenész uram, nem. Mindenki a párjával táncoljon, akivel jött, jó? Mindenki házas vagy nem házas. És akkor a zenész uram